Egy fél fordulatot tehát megtett már a henger, a lendületben maradáshoz azonban február 15-én idehaza a Mezőtúri gárdán kellett keresztül verekednie magát Juhász János legénységének. A hazai találkozó vendége otthon fölényes 36-26-os győzelmet aratott a mieink felett még ősszel, de az elcsi itthoni mérlege mégis óvatosságra intette őket. A találkozó első félideje kiegyensúlyozott játékot, egyenlő erőküzdelmét hozta. A listavezető dinamikus, gyors, test-test elleni játékot erőltetett, a mieink inkább a megfontolt, kidolgozott támadásokat preferálták. A felek gyakorlatilag végig harcolták, végig birkózták a félidőt, ez az eredményen is látszódott, 6-5-öt mutatott a kijelző 30 perc eltelte után. A második felvonás ugyanazt hozta, amit előzőleg láttunk, azzal a különbséggel, hogy most már mi követtük a Mezőtúrt lépésről lépésre. Néhány jó egyéni teljesítménynek köszönhetően ismét fordítani tudtunk a játékrész derekán, nem kis mértékben Gábor Lőrincnek, Pacinak köszönhetően, aki ezúttal is jól húzta a csapatot. A dulakodás egyre jellemzőbbé vált, és a hajrában a megadott és nem megadott hetesek aránya az ellenfél irányába billentette a mérleget. Néhány másodperccel a vége előtt 18-18-nál jártunk, ekkor egy szerencsétlen labdavesztés után a Mezőtúr 3-asa állította be a 18-19-es végeredményt. Hogy a szezon első hónapját ne zárjuk keserű szájízzel, arról a fiúk az utolsó helyezett Albert Isa otthonában gondoskodtak, 21-35-ös arányban felülmúlva a házigazdákat. Labzártánk után március 1-én a 16. kerületi KMS-e jelenti majd a következő lépcsőfokot az RCS-e számára. Ez nem volt egy sima találkozó, egy elég rázós mérkőzés volt, talán a tavaszi szezon egyik legnehezebb mérkőzése. Abszolút így van, jól látja, főleg annak tükrében, hogy ugye a múlt hétvégén elvesztettünk két meghatározó játékosát a felnőtt csapatunknak, ugye az egyik átlövőt, illetve a védekezésünknek a központját. Így is álltunk ez a mérkőzéshez, hogy nekünk igazándiból azt gondolom, hogy ez egy bravúros eredménynek számítana. Látva a mérkőzés képét, én azt gondolom, hogy azért benne volt a győzelem lehetősége, ugye itt az utolsó pillanatokban is megvolt rá lehetőségünk. Én azt gondolom, hogy dicséret illeti a srácokat, megtettek mindent érte, a védekezést nagyon parán, és ha jól megoldották, kapus teljesítmény nagyon jól működött, sajnos a támadásban nem voltunk olyan erősek. Én az a habitusú edző, hogy nem szeret igazából a játékvezetőkkel foglalkozni, mondjuk úgy finoman fogalmazunk, nem segítették a játékunkat. Azt szokták mondani, hogy a kézilabdában van egy úgynevezett hazai pálya, azt mondjuk, hogy illik megfújni, én ezt a szót nem szeretem használni, nem segítettek bennünket a játékvezetők, ez így van. Kérdezném a betegekről, a sérültekről, milyen a felépülési idővel számít velük kapcsolatban? Hát az egyik az elég súlyos, hogy gyakorlatilag 16 nap múlva, 10 nap múlva fogják műteni a sportkórházban, neki keresztszalagszakadás van, tehát ő idején tavasszal biztos, hogy nem fog már a csapatnak segítsége lenni. Bízunk benne, hogy esetleg augusztusban, szeptemberben már olyan állapotban lesz, hogy dolgozhasson a bandával. A védekező játékosunknak talán nem ennyire súlyos a sérülése, ő neki majd most még a további orvosi vizsgálatok döntik el, hogy mi a sorsa. Bízunk benne, hogy mondjuk pár hét kihagyás után esetleg vissza tud térni. Hozzáteszem, hogy azért a mai mérkőzésen úgy, ahogy helyel, de tudtuk pótolni a játékokat. Nehéz, mert tényleg nagyon gyakorlatilag két kulcsemberről beszélünk. Reméljük, hogy a hátralévő időszakban azért jönnek könnyebb ellenfelek, könnyebb lesz pótolni őket. Remek gólokat lőtt a Paci, és azt gondolom, hogy ő tartotta most a lelket a csapatban. Így van, őt is ki lehetne emelni, de én azt gondolom, hogy ez a csapatnak az eredménye volt dacára annak, hogy egy góllal a végén mégis kikaptunk. A csapat dolgozott meg a döntetlenért is, a csapat dolgozott meg azért is, hogy eljussunk egyáltalán oda, hogy a győzelemért játszunk. Mindennel szembe menve, tehát itt azért mondjuk úgy, hogy erős szembeszéllel dolgoztunk. Mester, azt tudom, hogy van egy elnöki elvárás, de az ön személyes elvárása, személyes elképzelése mi a csapattal kapcsolatban, hova lehet odaérni az év végére? Maximálisan maximalista vagyok, hogyha lehet egy ilyen szófordulattal érni.
Az lenne az igazi, hogyha ide Ercsibe BL meccseket hozhatnánk. De természetesen ez a volt a vicc része. Én azt gondolom, hogy ez a csapat azért a harmadik, negyedik, ötödik helyre odaférhet. Ha így dolgozik, ahogy ezt az elmúlt két mérkőzésen láttam, akkor ez elméletileg akár papírra is vethető. Bízunk benne, hogy a további komoly sérülések elkerülnek, és akkor nem lesz ezzel gond.